Hagyományos módon két keréken ünnepelt a Kecskeméti Kerékpáros Klub. Évek óta szezonnyitó kerékpározást rendeznek a nemzeti ünnepen. Az időjárás nekik sem kedvezett, de azt mondják, az erős szél rosszabb lett volna, mint az eső. Az úti cél a kocséri kutyakaparó csárda volt, amelyről Petőfi verset írt. Kerékpárosokkal telt meg kedden délelőtt a főtér. A sport szerelmeseit még az esős időjárás sem riasztotta vissza, hogy erejüket és bringájukat nem kímélve több mint 70 kilométert tekerjenek le. Ez egy úgynevezett örömbiciklizés lesz, egy bemelegítés, szezonnyitó, nem túlságosan nagy a távolság. Szerintem, ami az esőnél, a hónál rosszabb lenne, hogyha viharos szél lenne. A Kecskeméti Kerékpáros Klubnál már évek óta hagyomány, hogy március 15-én szezonnyitó túrát szerveznek. Horváth Zsuzsanna tavaly csatlakozott az egyesülethez. Mint mondta, nagyon várta, hogy ismét elkezdődjön a bringa szezon. Most már ugye egy tél vége van, azért annyira nem mozgunk sokat, mint nyáron, és azért nagyon hiányzott az is. Nem sokkal 9 óra után indult el a tömött biciklisor. A bringások a Kossuth-szobor megkerülése után a kocséri kutyakaparó csárda felé vették az irányt, hogy részt vegyenek a helyiek március 15-i ünnepségén. Kocsér, illetve a kutyakaparó csárda igazából annál autentikusabb helyszínt egy március 15-i ünnepségre nehéz elképzelni, nehéz kitalálni. Ugye Petőfi egy versében is megörökítette azt a helyet. A kerékpárosok azonban csak Kocsér központjáig jutottak. Az eső miatt ugyanis a csárdánál elmaradt a megemlékezés. A túra résztvevői így bementek melegedni az egyik helyi kocsmába, ahol néhány forró italt is elfogyasztottak. Az időjárás az elég viszontagságos volt, és az megnehezítette, de nagyon jól eltelt az idő Kecskemét óta, mert rengeteget beszélgettünk, és így a beszélgetések teljesen így elfeledtették azt, hogy így át vagyunk ázva, az arcunk tiszta sár, meg folyton arra kell figyelni, hogy melyik pocsolyába vagy melyik kátyúba ne menjünk éppen bele. A Kecskeméti Kerékpáros Klub legközelebb április 10-én szervez túrát, akkor lakitelekre mennek egy történész, Hajós Csaba társaságában, ahol hadisírokat látogatnak meg.